Sziasztok! Köszöntelek benneteket itt a Megkiskonyhánk YouTube csatornáján. A mai videónkban egy olyan ételt fogunk készíteni, vagyis egy olyan jellegű ételt, amire még nem volt példa itt a csatornánkon. Egy nagyon finom főzeléket fogunk elkészíteni. Ugye főzeléket még nem csináltunk, ezért épp itt lesz az ideje, és kezdünk egy kelkáposzta főzelékkel, nekem személy szerint az nagy kedvencem. És ez a főzelékhez, hogy ne csak üresen együnk, csinálni fogunk egy lecsúszt csirkemájat is. Ugye csatornánkon viszont már láthattatok, hogy resztelt májat csináltunk, majdnem hogy ugyanolyan, kicsit más az elkészítési módja, fűszerezése is hasonló, és mindjárt mutatjuk is, hogy mi kell ez a finom ételhez. Ugye én személy szerint nagyon szeretem a főzelékeket, egy-két kivételével például, tehát egyre több ilyet fogunk majd csinálni, egyre többet fogunk mutatni itt a csatornánkon, és akkor megismerjük ezeknek az ételeknek az elkészítését is. Na, de akkor nézzük, hogy mi kell ez a finom kis kelkáposzta főzelékhez, és mutatjuk, hogy hogy készítjük. Most megmutatunk nektek mindent, tehát hogy mi kell a főzelékhez, mi kell a májhoz, és mi kell a rántáshoz is, de ugye külön fogjuk szedni, külön-külön mutatunk mindent. Na, akkor lássunk neki! Miután megismertük a hozzávalókat, neki is álltunk elkészíteni ezt a nagyon finom kelkáposzta főzeléket. Legelső lépésben, mert ugye itt is lépésenként fogunk dolgozni, legelső lépésben a kelkáposztával fogunk kezdeni. A kelkáposztát egy kicsit lepirítjük, méghozzá úgy csináljuk, hogy olvasztunk egy kis zsiradékot. Mi most sertészsírt használunk, de ezt lehet akár libazsíron, kacsazsíron, olajon, ki mit szeret használni. Tehát egy kis zsiradékon, kis forró zsiradékon, hagymát lepirítunk, majd hozzáadjuk az egész köményt, illetve a fokhagymát, majd ezután jöhet hozzá a kelkáposzta, illetve a burgonya. Az én személyes véleményem szerint a kelkáposzta főzeléknek a lelke kettő dologban rejlik. Egy a jó sok kömény, másik a jó sok fokhagyma. Persze, aki nem szereti, nem kötelező beletenni ekkora mennyiséget, de viszont én teszek bele egész köményt is, és teszek bele fűszerköményt is, illetve teszek bele 5-6 geresz fokhagymát is. Azt is ugye lehet felvágva, vagy reszelve, ki hogy szereti jobban. Na, akkor előbb kezdünk a főzelék alapjával, és akkor utána mutatjuk a többit. És ahogy a kelkáposztát lepirítottuk a burgonyával együtt, felöntjük annyi mennyiségű vízzel, hogy még el se lepje, mert ugye a kelkáposzta is össze fog menni, az is enged ki folyadékot magából. Na de akkor mutatjuk, hogy hogy csináljuk. Akkor el is készültünk a főzelékünkhöz. Most már csak annyit teendünk, mint amit már az előbb nagyjából felvázoltam, hogy egy fazékba, lábasba egy kis zsíradékot megolvasztunk, jelen esetben ugye sertészsírt, és akkor mikor megolvad, kicsit felmelegszik,
hozzáadjuk legelőször a hagymát. Ezt egy picit dinszteljük, majd jöhet hozzá a kömény. Mikor a kömény elkezd egy kicsit pattogni, akkor jöhet hozzá a többi hozzávaló, a fokhagyma, illetve a kelkáposzta. És mikor a kelkáposzta egy kicsit összébb megy, hozzáadjuk a burgonyát is, és utána felöntjük egy kis vízzel. Utána fedő alatt főzzük egy pár percig, még meg nem puhulnak, és akkor ezután jövünk vissza, mert ezután fogjuk csinálni a lecsós májat, illetve a rántásunkat. Ugye a főzeléket is lehet csinálni akár tejfölös abalással, akár rántással is, de én személyes véleményem szerint egy rántás sokkal jobban megy egy főzelékhez. De aki szeretné, természetesen elkészítheti tejfölös abalással is, ugye mi például leveseket készítünk azzal, de főzeléket is lehet. Például ha krumpli főzeléket fogunk majd csinálni, burgonya főzeléket, azt viszont például tejfölös abalással fogjuk. Na de ne menjünk ennyire előre, mert ez már nagyon a jövő dolga. Maradjunk a kis kelkáposzta főzelékünknél, és ugye ezt, ahogy említettem, rántással fogjuk csinálni. Csinálunk egy zsemleszínű rántást, amit levéve a tűzhelyről, kis piros paprikával megszórunk, és hideg vízzel felöntjük majd. De azt is mutatjuk, most ha megvan a fedő alatt a kelkáposzta, akkor jövünk vissza utána. Na akkor a kelkáposztát oda tettük főni, ugye összekevertük a burgonyával, meg az alapokkal. Most akkor még az megfő, meg puhul, addig megcsináljuk a lecsók csirkemáját hozzá. Ugye nálunk a lecsósra úgy néz ki, hogy jó sok hagyma, most 3 fej hagymát fogunk felhasználni, és ezt nem kell ugye apróra vágni a lecsóhoz, hanem elég, ha félbevágjuk és úgy felkarikázzuk, majd utána jöhet hozzá a paprika, illetve a paradicsom. Ezeket egy kicsit összefőzzük fedő alatt, akár egy nagyon pici vizet lehet is hozzáönteni, és mikor már úgy érzük, hogy megpuhultak a zöldségek, akkor hozzáadjuk a csirkemájat. Viszont a csirkemájat ilyenkor soha nem sózzuk meg, mert akkor nagyon kemény lesz, hanem egy kis borsot adunk hozzá, megfőzzük, megpároljuk, és akkor a legvégén, mikor elzárjuk, utána sózzuk meg. Tehát ez is pikpak pillanatok alatt kész van, mutatjuk is mindjárt, hogy hogy készítjük el, és akkor ha ez megvan, ugye addigra megpuhulnak a főzelékhez is a kelkáposzta, meg a krumpli, utána akkor már csak egy rántát csinálunk, és akkor a rántást hozzáadjuk a főzelékhez, és kész is vagyunk az ételünkről, utána már csak tálalni kell. De ha megvagyunk a lecsók csirkemájjal, jövünk vissza.
Na akkor megfőtt a káposztánk a krumplival, ugye alacsony fokozaton csináltuk, hogy ne főjön meg túl hamar, hogy legyen időnk megcsinálni ezt a lecsúft csirkemájat, amit láthattatok, hogy készült el. Ugye a legvégén sóztuk be, utána tettük rá a fedőt, és most már úgy hagyjuk, ahhoz nem nyúlunk. Most már csak annyi a dolgunk, hogy csinálunk egy zsemleszínű rántást, amit ugye zsíradékból, sertészzsírt használunk, de aki akar használhat olajat is, illetve lisztből csinálunk. Körülbelül ugyanannyi a mennyiség, tehát mondok egy példát, 2 kanál olaj, 2 kanál liszt, csak egy példa, de ugye nagyon sokan csináltatok már rántást, de aki habadással szeretné csinálni a főzeléket, akkor úgy csinálja, hogy a tejfölt összekeveri a liszttel, és akkor a főzőléből kimer egy-két merőkanállal összekavar és visszaönt a főzelékbe. Mi most megcsináljuk ezt a zsemleszínű rántást, amikor már szépen megbarnult a liszt, utána elzárjuk a tűzhelyet, levesszük a tűzhelyről, és megszorjuk piros paprikával. Hogyha nagyon összeállna, akkor hideg vízzel felöntjük, ugye itt is a hőkiegyenlítés van, csak itt most fordítva, nem úgy, mint a habadásnál, hogy a hideghez öntünk forró vizet, hanem a forróhoz öntünk hideg vizet. Na, ennyi, lehet, hogy kicsit bonyolultan mondtam el, bonyolultan hangzik, de meglátjátok, meg hát ugye nagyon sokan tudtak rántást csinálni, meglátjátok nem sokára, hogy milyen egyszerű elkészíteni. Na de erre a nagy munkára, kedves egészségetekre, iszunk egyet. Az eddigi követőknek köszönjük a bizalmat, aki még nem tett, iratkozzon fel, és mindig kap értesítés, ha valami finomságot készítünk. Akkor csináljuk meg a rántást, öntsük hozzá a főzelékhez, és utána lehet is tálalni. Kedves egészségetekre! Na, akkor megcsináltuk ezt a paprikás rántást, hozzáadtuk a főzelékhez, és most már csak ugye annyit kell várni, hogy egy kicsit összerottyanjon, mert a liszt is akkor kezd el dolgozni az ételünkbe, hogyha elég hőt kap. Mindjárt mutatjuk is, hogy sűrűsödik befele, és utána már csak tényleg annyi a dolgunk, hogy tálaljunk. Na mindjárt jövünk is vissza. Elkészült ez a finom kelkápaszta főzelék a lecsósmájjal, mindenkinek jó étvágyat kívánunk hozzá. Ugye ebből is többféle van, mármint többféle típus. Van, aki úgy szereti a főzeléket, hogy megálljon benne a kanál, van, aki úgy szereti, hogy egy picit sűrűbb legyen, mint a leves, valaki próbálja megtalálni úgymond az arany középutat. Ugye én is azt próbáltam most csinálni, tehát nem olyan sűrű, hogy megálljon benne a kanál, de azért nem is egy leveses állaga lett. Hát én így szeretem, ahogy elkészítettem. Ha valaki máshogy szereti, máshogy csinálja, szíve joga, persze ezt nem kötelező követni ezt a receptet. Ez csak egy tanács azoknak, akik még nem főztek például ilyet és szeretnék elkezdeni. Köszönjük szépen a figyelmet! Ha tetszett a videó, akkor egy feliratkozást megköszönünk, illetve egy megosztást és egy lájkot, illetve kövessetek be minket Facebookon és Instagramon is. Találkozunk legközelebb, akkor is hozunk nektek valami finomságot, de addig is minden jót és vigyázzatok magatokra. Sziasztok!